Kinek hívtál a nappaliba? Mi a fene ez? Elkobozta a tanár telefonom, előtúrtam a papa régi tévét a pincéből, és rákötöttem a PC-t. Csinálj már valami fényt. เพราะว่าเดี๋ยวนี้ดีเจจะทำหน้าที่ให้เราเนี่ยได้อยากฟังวิทยุมากขึ้น Ezt láttam, kemény lesz. พูดแล้วได้อย่างรวดเร็วหมายความว่าไงหมายความว่าเอาไปนะคะ Szigorítanák az iskolai mobil használatot. A mobilok korlátozásával az a cél, hogy a tanulók jobban tudjanak koncentrálni az órákon, illetve az is, hogy ha nem lesz a diákoknál telefon, csökkenhet az iskolai internetes zaklatások száma is. Az enyhe szívroham kategória így átsöpört rajtam, és akkor így azon gondolkoztam, hogy vajon tényleg ez volt a valódi ok, vagy ez csak egy ilyen kis gyenge ürügy volt. Fogjátok adni a telefon? Biztos, hogy nem. Biztos, hogy nem. Hát ki vállal érte felelősséget? Tanárok a 300 eurós fizetése, vagy mi? Hát nem, én biztos nem adom le. What? Hoztak egy új kormányrendeletet, ami kitiltja az iskolákból a mobilokat. Kép- és hangrögzítésére alkalmas, valamint az internet kapcsolattal rendelkező eszközöket. Ez most komoly? A 21. században? A szünetben azért lehet használni. Nem. Kapcsolj már valami másik csatornára. Most itt vagyunk a város közepén, gyakorlatilag. Lemerülne a mobiltelefonom, nem tudnék kapcsolatot teremteni az emberekkel. Szóval úgy érezném magam, mintha kint lennék a Szaharába. És 500 kilométerre nem lenne körülöttem ember. Mi lesz így velem? Semmi az éjjel a világon, hiszen azért generációk nőttek, nem generációk, ezredek teltek el úgy, hogy az emberek nem használtak mobiltelefonkészüléket. Más kommunikáció volt természetesen, de alapvetően ez a kis kütyű, ez hihetetlen módon megváltoztatta az életünket. Belegondoltunk abba, hogy tudunk-e időnként digitális detoxot csinálni. Minden tiszteletem Zaher bátyjának, viszont kénytelen leszek vele vitatkozni. Szerinted nem maradnánk életben mobilok nélkül? Az őskorban barlangban laktak, és nyersen ették a húst. Mégis felnőttek. Akkor most vegyünk ágyékkötőt és rohangáljunk kőbunkóval az utcán? Jó, ő is elismeri, hogy központi része lett életünknek, de valószínűleg saját szakmai nézőpontjából közelíti a témát. Persze, könnyű digitális detoxot csinálni, ha elmész túrázni, vagy kerékpározni, habár ha eltévedsz, vagy baleset ér, és nincs ott senki, akkor hasznos lehet segítséget kérni. Már ha van térerő. Jó, de mi volt akkor, hogy az ősembert érte baleset? Kiabált, ha tudott, majd ha nem jött senki, elpályázott a túlvilágra. Miért? Mi lehet használni az okostelefont? Fizethetsz vele a büfébe, vagy a boltban. Csetelhetsz vele a haverokkal, de akár videótelefonálhatsz is. Információkat kereshetsz a neten, Google-ben, YouTube-on, TikTokon. Az információkat, képeket, videókat, zenéket, fájlokat, akár meg is oszthatod másokkal, bankolhatsz rajta, időpontokat foglalhatsz akár dokihoz is, és ezen keresztül férhetsz hozzá a laboreredményekhez. Vagy egyéb más közszolgáltatásokhoz. Jegyet vásárolhatsz a tömegközlekedésre, moziba, színházba, koncertre. Roller kerékpárt bérelhetsz. Fizethetsz a parkolásért, ha kocsival mész. Lovaskocsival? Ha úgy tetszik, azzal. De ha a súlynál maradunk, az oktatási rendszerhez, a krétához is az okostelefonon keresztül férsz hozzá. Ez nem feltétlenül rossz irány, csak lehet, hogy nem ilyen drasztikusan kellett volna kezdeni ennek a iskolai mobiltelefon használatnak a csökkentését, hanem lehetett volna egy kicsit kisebb lépésekbe haladni. Mert egyébként a kréta rendszerben van benne minden, tehát teremcserék, helyettesítések, elmaradt órák. Igen, ez igaz, viszont én látom a pozitív oldalát is, hogy akkor így a gyerkőcök így tudnak együtt játszani, meg jobban szocializálódnak talán, de igen, szerintem már elhagyhatatlan igazából a telefon, mert nálunk is igazából mindent online csináltunk már szinte a gimibe is. Meg ezt egyébként nem csak általános iskolákban, de középiskolákban és technikumokon, sőt még elvileg kollégiumokban is be fogják vezetni, csak ott picit lazábban. Egyetért? Igen, egyetértek. Hogy ugye a gyerekek leadják a telefont a osztályfőnöknek, vagy a tanári asztalra leteszik, és akkor, mit tudom én, vészhelyzet esetén, vagy iskola végettével visszakapják. Egyébként így a kréta rendszer, ugye ez a digitális napló, úgy van kifejlesztve, hogy ott kapják a tanulók a teremcseréket, és hogy esetleg elmaradt órákról ott kapnak értesítést, de ezt nem látják napközben, ha be van nekik adva a telefon. Aha, én erről nem tudtam, meg nem is értek hozzá, úgyhogy nem tudok erről semmit. Messze menően egyetértek a srácokkal, lányokkal, mind a nénivel. Nyilván egy jól működő iskolában az órákon a tanárok képesek fegyelmezni a diákokat, és kellően érdekes órákat tartani.
Van, ahol YouTube videókkal, vagy más internetes tartalmakkal is színesítik kivetítőn az órát. Nyilván szórakozásra, ismerkedésre, játékra is remek egy okos teló. Talán ettől félnek a boomerek. Pont, hogy oktatásra is. Nem csak egy számológép, hanem egy komplett számítógép egy modern okosmobil. Megfelelő tudományos applikációkkal, weboldalakkal szinte határtalanak a lehetőségek. Mi a helyzet külföldön? Ott nem szabályozzák ezt? Mostantól nálunk is tiltva van az iskolai mobilozás. A számítógépemen mutatom nektek, hogy milyen értesítést kaptunk erről. Látjátok, becsengetéstől kicsengetésig kell kikapcsolni vagy repülő üzemmódra állítani az otthonról hozott elektronikai eszközöket. Az iskolában mindenhol kamerák figyelnek, és fegyelmire számíthat, aki ezt nem tartja be. Az indoklás egyébként hasonló, mint Magyarországon. Bendegusz fiam általános iskolai osztálytermében vagyok Daytona Beach-en, Floridában, és ez az a bizonyos kis reteszekre osztott doboz, amelybe a diákok az óra elején belehelyezik a kikapcsolt állapotban lévő mobiltelefonjaikat. Ezekhez a telefonokhoz a tanárok nem érnek hozzá, a gyerekek az óra végén egyszerűen kiveszik azokat a dobozból, és már mennek is a következő órájukra. Mivel el kell zárni a telefonokat. A külföldieket észszerűbbnek érzem. Biztos vagy ebben? Nézzünk egy kínai csatornát. Brutális. Ez csupán egy bemutató volt az egyetemisták részére, hogy mi történik, ha nem adják a telefonjukat belépéskor. Talán a magyar kormány is Kínából inspirálódott? Nem kizárt, de nem tudom. Nem igazán voltak hajlandók válaszolni a kérdésekre. Az egyetemisták között grasszáló katonák is furcsán hatnak számomra. Kapcsolj vissza, hát látunk egy magyar megoldást is. Reggel bejönnek szépen, hát most szegény ember vízzel főz, ilyen tárolószekrényeket használunk, ide szépen minden gyermek beteszi reggel a mobiltelefonját, meg vannak számozva, mindenki tudja, hogy melyik kié, és akkor amikor a tanár azt mondja, hogy most ilyen feladat jön, akkor előveszik a telefont, és használják, majd visszateszik. Amíg egy teremben vannak, addig jó, de mi van, ha nem? Az sem megoldhatatlan, ha a másik teremben az órát befejező tanár megvárja, míg az érkező diákok beteszik a telefonjaikat, és csak utána zárja be a dobozt. Na, már megint egy újabb feladat a tanároknak, mint ha nem lennének már így is túlterhelve. By the way, nem kell az okos telefon, hogy az unalmas órákon másra figyelj. Jogos. Levelezhetsz, csúdolózhatsz, kártyázhatsz, amőbázhatsz, képregényeket rajzolhatsz, de akár bevethető a jó öreg klasszikus köpőcső, ami már a bowling kategóriába is beleillik. Nem fogsz leköpőcsövezni, és elmondom miért. Ez egy felsőfokú oktatási intézmény, a professzorod vagyok, és te tisztelettel bánsz majd a... 60%-a a fiataloknak részesül cyberbullyingban az életük során, és kérdés az, hogy tudja feldolgozni, hogy tud túllépni esetleg egy ilyen történeten. Borzasztó nehéz. Iskola után is zaklathatják egymást a tanulók, vagyis a valódi problémát, a telefonidőszakos elvétele alig oldja meg. Attól, ha a verekedést az iskolaudvarról a temetőkertbe helyezzük át, nem lesz jobb. A szabályok, rendeletek, törvények elsődleges szerepe az emberek, polgárok problémáinak megoldása, életük nyugalmasabbá, könnyebbé tétele. Én úgy gondolom, hogy nagyon sokban segíti a pedagógusok munkáját az, hogy be van véve a telefon, valamint ami még fontosabb szerintem, hogy a gyermekek közösségi életének építését szolgálja ez, mert csúnya szó ez, ha nincs náluk a telefon, rá vannak kényszerítve arra, hogy egymáshoz szóljanak és kommunikáljanak egymással. Hát de így amúgy pont olyan lesz a suli, mint nekünk volt. Az iskolai mobilozás szabályozása teljesen valid dolog. Annyira, hogy a legtöbb iskola házirendje ezt már réges-régen megtette. Talán azért csináltak politikai témát belőle, hogy segítsen elterelni az emberek figyelmét más, fontosabb ügyekről. Ezt nézzétek, hallod? Úgy kisiklott a vonat, mint az állat. Nagyon kemény. Majdnem nekünk jött a másik vonat is. Figyelj, itt így szét, nézd meg, nem is vagyunk a sínen, le van törve minden. Figyelj, majdnem felborult a vonat, úgy kisiklott, mint az állat, pedig itt vagyunk már közel a keletihez. Hülye vagy? Nagyon erős. Ez nagyon kemény. Bear Grylls új sorozatot indíthat túl, és a Magyar Államvasutakon címmel. Elmaradó műtétek, nem működő vagy egyszerűen csak nem létező klímák. Egyre több budapesti és vidéki kórház kerül nehéz helyzetbe a kánikulában. Szijjártó László, az Orvosi Kamara Győr-Moson-Sopron vármegyei elnöke szerint mindez annak a következménye, hogy az egészségügy nem kap elég pénzt. Mi lenne, ha orvosolnák a fontosabb problémákat?
Abban nem lenne kihívás. A ráfordítható pénzt pedig már elköltötték az zuglói irodaházakra, a reptérre és a Vodafonra. Az úgy ötletük, hogy a tanárok mobilját is beszedik. Na ez melyik jó embernek jutott az eszébe? Vagy közmunkásokkal pótolnák a hiányzó tanárokat és tartanak tőle, hogy ellogják az órát? Azért ennyire nem rossz a helyzet. Bezárattak 2 hátrányos helyzetű és speciális nevelési igényű iskolát, óvodát is, néhány nappal az iskola kezdés előtt. Ez azért meglehetősen szégyenteljes húzás volt. Igazi Mission Impossible elé állították a szülőket. Szerinted hol találnak ilyen rövid idő alatt új iskolát? Külföldön? Ennyi durva hír után már csak apropó, hogy felemeltették a Madács Imre Gimnázium igazgatóját, aki a rendeletben adott lehetőséget betartva és kihasználva nem záratta el a diákok telefonjait. Szerintem semmi helye nincsen a mobiltelefonoknak az iskolában. És én pedig üzenem a 7. kerületi Madács Imre Gimnázium a tanári karának, hogy csesszék meg, szervezzék meg úgy az órát, hogy ne kelljen mobiltelefont használni. Nekem nem mondják már, nem magyarázzák már el azt, hogy mobiltelefonra van szükség az órán. Akad, aki máshogy látja? Szóval én azt gondolom, hogy van helye ezeknek az újfajta, hát most már annyira nem újfajta technikai eszközöknek ugye az oktatásban, és egyre inkább ott lesz valójában a helyük. Elég lenne egyébként a pad felső sarkaira kitenni a telefonokat, képernyővel lefelé fordítva. Egy szempillantás alatt észrevenni a tanár, ha hozzányúlnak. Az túl egyszerű lenne. Van, ahol zoknikba gyűjtik. Ezt most komolyan mondod. Igen, tehát pont mielőtt jöttem, ez így felmerült, illetve egy olyan is, hogy próbálnak szülőktől kérni pénzt, hogy széfet vegyenek az osztályokba, és felfúrják a falra bizonyos helyeken. Tehát, hogy nem a klik fizeti ezt, hanem akkor bekérnek egy kis pénzt erre, ami nyilván felvet kérdéseket, de hát igazából onnantól kezdve, hogy a festést is sok helyen a szülők csinálják a tantermekben, ezen már nem biztos, hogy meglepődünk. Az okni az vicces, de széfek? A neten rákeresve, majdhogy nem az idők kezdet előtt a Gyurcsány korszakban vettek széfeket a kórházakba. De legalább nem a betegekkel fizettették ki. Habár valószínű az is az ő adójukból ment. Kommenteljétek le, mit találtak ki a ti iskolátokban a rendelet kapcsán.